Hello, hello, sziasztok! Ez itt a San Andreas. Igen, és ez itt a San Andreas. Mondom a San Andreas. Na mindegy. Gondoltam, videós kedvemben vagyok, lejjöveszem a hangot. Jaj, hát ezt nem kéne. Csak a rádiót mondjuk. Mondom, mit vegyek fel? Hát gondoltam, ami majd jön, de az úgy nem lehet, ugyanis attól függ, mit akarnátok. Szóval légy szíves kommentbe, aki nézi ezt a videót. Írja már le, hogy miről is kéne, hogy szóljon neki a videó, mert hogy őt mi szórakoztatná. Mondjuk vannak olyanok, akit például fullostánt érdekel, és nem az érdekli őket, hogy most én hol RP-zek, mit csinálok, nem az érdekli őket, hogy hol szarom le ott, ahol van, meg stb., hanem hogy például az ilyen ugratások, stb. Mondjátok el nyugodtan kommentben, hogy mit is akartok. Ugyebár ez a videó is, mint a többi, felkerül YouTube-ra. De viszont nem fogok a nap 24 órájában videózni. Ez most Bali. Itt van Bali. Mindjárt felhívom a Skype-on. Azt hiszem, hogyha sikerül, hogyha ez a köcsög frika, az admin, nem üldözne engem. Úristen. Na jó, hát igen, tudjátok. Úgyhogy utánozni akartam az admint, de nem sikerült, stb. Na mindegy, mindjárt csinálok egy ugyanilyen stántot, mint ahogy ő csinált, csak picit lovabbul. Na szóval, mondom én, de legalább fel! Mentem. Na nézzük. Mit is akart ő csinálni valójában? De mondom, hogy azért kommentben írjátok vele, hogy azt is akartok. Mert elég nehéz így elmenni rajtatok. Szóval értitek. Wow! Az de cuki! Na mindegy, most már be kéne kapcsolni a permenübe. Azt, hogy nem esek le a motorról, mert kezd idegesíteni. Én azt hittem, hogy ez a víz az akkor lesz, hogy ez meg is fog rögtön. De ez nem így van. Látjátok? Nem picit nagyobb izé kell hozzá. Csak így picit. Na mindegy. Úristen. Láttátok azt? Konkrét. Na mindegy. Elég konkrét gyerekek játszanak most ezen a szerveren. Egyébként megint ott lesz a leírásba a stick. Megint ott lesz a leírásba a szervernek a az IP-je, stb. Lehet csekkolni, stb. Én most inkább csak minden próbálkozok. Szerintetek hogy sikerül neki ilyen bénának lenni? Azt figyelj, milyen pro vagyok. Nagyon pro vagyok. Rosszul kezd neki, hogyha már kanyarodik egy... Komoly a gyerek, komoly. Igaz, hogy ő egy... Ez nekem már rég megvolt, na mindegy, ha ő ide akar jönni. Még toljuk neki, mint állatos cső, nem? Szarjuk le, hogy mi van általában. Wow! Hát... aki még ilyen pro... Én sem vagyok valami nagy pro, de azért ezt érdemes megkontani. Szóval értitek. Én csináltam egy ilyen... Nagyabirbur bambumot. Aztán majd még bockombó lesz belőle, érted?
ott is maradtam rendesen egyébként, szóval ez be kell vallani, hogy elég szép volt. Nem szabad kritizálni. Kritizálni azt kritizáljon, aki jobbat tart. Értitek? Jobbat tért. Na mindegy. Szerintem ez a videó most csak ennyi lesz, szóval cső. Kuksoljátok meg az AskFM-ről szóló biztosomat is, jó? Még ezt a standot megint megcsinálom, most cső. Na. És akkor cső.